Varjas Adrián a vendégem, aki az Emmanuel közösség tagja, de ezúttal azért hívtalak, Adri, mert te gyógypedagógus vagy, óvodáskorúakkal foglalkozol, Isten hozott a stúdióban. Köszönöm szépen, én is mindenkit sok szeretettel köszöntök. Azt gondolnánk, hogy Jézus szenvedés története az tényleg annyira borzasztó, hogy legjobb a gyerekeket ettől minél hosszabban távol tartani. Te erről hogy gondolkozol? Hát ez jó kérdés, ezen őszintén bevallom, hogy így nem gondolkodtam, de hát valahogy mégis belenőnek a gyerekek természetes módon egy keresztény családba, vagy egy keresztény óvodába, mégis jelen van ez az egész. Hát azt hiszem, hogy az őszintjükön azért biztos, hogy vannak olyan dolgok, amiket át tudunk adni, hogy nem tudom, apa, anya is nézd, hogy nagyon szeret téged, és ezért néha nehéz dolgokat is, sokat kell dolgoznia néha, és az neki fáradtságos, és Jézus is nagyon szeret minket, és őnek is voltak ilyen nehéz pillanatok az életében, de azért, mert szeretett minket, és nekünk jót akar. Tehát, hogy talán valahogy az ő szintjükön közel lehet hozni, bár igen, szóval, hogy a keresztre feszítés ténye az nagyon megszokta a gyerekeket dolgozni belülről. Tehát azért ezzel kapcsolatban tudnak olyan kérdéseket feltenni, amik minket is sorokba szorítanak, az biztos. Igen, de hadd meséljek el neked egy történetet, amit Matolcsi Kálmán atya szokott elmondani, amikor ő nagyon fiatal papként szembesült azzal, hogy az egészen kicsi, talán azért nem óvodáskorú, de hát kicsit ilyen kisiskolás korú gyerekeknek mesélt a keresztre feszítésről, olyannyira, hogy az egyik gyerek el is pityeredett, és ő akkor hirtelen nem tudta, hogy most ilyenkor mit is kell mondani, de megoldódott, ugye a Jóisten megoldotta a helyzetet, hogy a mellette ülő kislány már a síró, pityergő gyerek már megbőgte, hogy nyugi, feltámad. Igen. Jó a vége, már tudta, hogy igen. Mi a vége. Ez nagyon jó különben, igen, hogy tényleg így rávilágítani arra, hogy nem itt volt vége, és hogy az ő szeretteiket is láthatják egészen fiatalon, mármint, hogy amikor a gyerek még fiatal láthatja, hogy meghalnak azok, akiket szeret, de hogy tudjuk azt mondani, hogy nézd, nem itt van a vége. Igen. Rátaláltál egy olyan gyerekkeresztútra, amelyiknek néhány képét ki is nyomtattam, ami úgy vonja be a gyerekeket, hogy azt színezni is lehet, tehát ugye egy kis cselekvéssel. Ezt kiállította vajon össze, vagy mit tudunk ennek a hátteréről? Fölkerült az internetre. Igazából a Pinteresten találtam meg, valószínűleg francia katekéták egymás között adogatják, és elkezdtem olvasni, és annyira megtetszett az egész. Tehát, hogy azt éreztem, hogy ez nekem is szól. Tehát amennyire egyszerű, annyira mély. És hogy valahogy, ahogy így évek során készültünk minden évben, ugye egy katolikus óvodába dolgoztam, kerestünk olyan keresztutat, ami meg tudja a gyerekeket is szólítani, a szüleiket is, az egész családot, ami nem túl bonyolult, az őszintjükön van, de mégis valahogy mély is, tehát hogy ad is valamit az a keresztút, és hogy nehéz volt, hogy azért, na, szóval, hogy nem mindig találtunk igazából olyat, ami ilyen lenne, és amikor ezt olvastam, az volt az érdekes, hogy engem is nagyon megfogott. És úgy gondoltam, hogy a rövidsége, az egyszerűsége, és az, hogy nem csak egy ilyen elmélkedés, hanem egy Jézussal beszélget, úgymond a gyerek. Tehát, hogy Jézus, látom, hogy elfáradtál, látom, hogy nehéz vinni a keresztet. Tehát, hogy egy ilyen, mint egy ilyen imádságot ad a gyerekeknek a szájába, és így tanítja őket imádkozni. Tehát én nagyon szép szerintem. Arra gondoltam, hogy esetleg ezt a néhány mondatot föl is olvashatnánk a nézőinknek. Az elsőt azt neked adom, ez a második állomás, a következőt én olvasom majd. A második állomás, Jézus vállára veszi a keresztet. Jézus, ez a kereszt nagyon nehéz. Fájdalmat okoz neked. Te mégis egész szívedből válladra veszed. Néha az én életemben is vannak kis és nagy nehézségek. Olyan dolgok, amiket nem szeretek. Segíts nekem, hogy szeretettel tudjam azokat elfogadni. Tehát ilyen nagyon egyszerű, a mondatok is rövidek, ugyanúgy beleszövi a gyereknek a helyzetét, amikor őnek is van, amikor nem akar rendet rakni, nem szeretem dolgok, és hogy akkor valahogy így azt érezheti, hogy Jézusnak is volt ilyen, és hogy közel van hozzám. Amelyiket én választottam, az a hatodik állomás, Veronika letörli Jézus arcát. Jézus, Veronika annyira szeret téged, hogy nem fél a katonáktól, és bátran oda megy hozzád, hogy letörölje az arcodat. Így mutatja meg szeretetét irántad. Töltsd el szívemet bátorsággal és gyengétséggel, hogy én is oda menjek segíteni azoknak, akik szenvednek, akik szomorúak, akik egyedül vannak. Tényleg milyen szép, és hogy rögtön megvalósítható.
Igen. Ugye, körülnéz, egy gyerek is észreveheti a társain, hogyha szomorú, vagy vigasztalásra szorul, bátorításra szorul. Igen, és talán ebből kiindulva az is lehet, hogy talán a nagybölcs során egy-egy állomást, tudom, hetente egy állomást előveszünk, és arról beszélgetünk a gyerekekkel, hogy akkor gondolkodjunk azon, hogy ki az, aki mondjuk az óvodába néha úgy szomorú, vagy egyedül érzi magát, hogy hogyan tudunk neki tényleg így örömet szerezni. Tehát, hogy ez lehet egy ilyen kis nagybőti készület is. Igen, és a tizedik állomást is neked adom. Jézus megfosztják ruháitól. Jézus, nincs többé semmit, mindent elvettek tőled. Te mindent odaadtál, a ruháidat és az életedet. Egyetlen gazdagságot, hogy az Atya szeret téged. Taníts meg engem, hogy én is legjobban erre a gazdagságra vágyakozzak, hogy megmaradjak az Atya szeretetében. Ezeket nem csak katolikus óvodában vagy általános iskolában lehetne használni, hanem otthon a szülők is. Igen, abszolút. Én úgy gondolom, hogy azért is gondoltam, hogy legyen egy kis interaktivitás benne, hogy a gyerekek kiszínezhetik, de egy-két ötlet, hogy például hogyan lehet egy keresztutat a gyerekekre szabni, ezt is családosoktól láttam, hogy például van, aki egy bicikli túrába építi bele a keresztút állomásait, elmennek a gyerekekkel biciklizni, néha megállnak, és egy-egy ilyen stációt felolvasnak, vagy ugyanezt bele lehet építeni egy kirándulásba. Nálunk például az óvodában szerintem a gyerekeknek nagyon fontos az, hogy mozoghassanak közben. Tehát az, hogy legyen egy, mi az udvaron csináltuk. Nagyon fontos az, hogy ők is valahogyan benne legyenek. Tehát, hogy esetleg egy kis rajzot oda tehessenek, amit ők készítettek, vagy gyűjtöttek egy pár követ, ami nekik fontos, és oda letehetik. Van egy nagyon kedves emlékem egy gyerekkeresztúttal kapcsolatban, amire abszolút nem készültem, és egy kicsit ilyen ajándékként éltem meg így talán a Szentlélek részéről, hogy így közösségben készültünk a húsvétre, és gyerekekre vigyáztam, a közösségi testvéreknek a gyerekeire, és volt egy kis kápolna. A kápolnában ugye általában kint szoktak lenni a stációnak a képei, és így mondtam a gyerekeknek, hogy menjünk fel azért, nagy péntek van, olyan jó lenne, ha nem csak a felnőttek, hanem hogy mi is menjünk Jézussal végig a keresztúton, és mondtam, hogy hozzanak esetleg rajzokat, vagy amit gyűjtöttek az udvaron, köveket, virágokat, egyéb. Akkor fölmentünk, és úgy történt az egész, hogy megmutattam nekik a képet, és megkérdeztem, hogy tudjátok, hogy mi történt itt ezen az állomáson Jézussal. És valahogy mindig tudta valaki, hiszen azért úgy hallottak róla, és így összetették. Tehát ő az ő keresztútjuk volt. És akkor minden, miután elmesélték, hogy mi történt ott Jézussal, akkor mondtam, hogy ugye Jézus ezt szeretetből tette, és hogy mi is most valamit így hálából, szeretetből adjunk neki. És akkor vagy egy rajzot tettünk oda, vagy valakinek eszébe jutott egy ének, volt, hogy a himnuszt énekeltük el, de az övék volt, és hogy ők tették össze az egész keresztutat, vagy egy kis mondóka, egy vers, tehát hogy valami, amit ők tudtak adni Jézusnak. És nekem életem egyik legszebb keresztútja volt ez az egyszerűség. Talán annyit érdemes leszűrni magunknak abból, amit mondasz, hogy nem kell, hogy túl keretek között, túlságosan megszabjuk a kereteket, amik nehezek a gyerekeknek, vagy ugyanígy van egy kicsit a rózsafűzérben is, hogy mennyire vonjuk be. Talán érdemes, ha jó szívvel egy tizedet elimádkoznak, legyen inkább egy tized jó szívvel, mint hát teherrel egy egész rózsafűzér, és ugyanígy lehet, hogy igen, inkább rövid, inkább gyerekre szabott. Igen, meg talán az is segíthet nekik, hogyha ezt valami olyan emberért ajánljuk föl, akit ők is szeretnek, és tudják, hogy esetleg egyedül van, beteg, a nagymama, a kis osztálytársam, aki most éppen nem jöhet iskolába, hogy akkor most érte, mondjuk egy stációt mindig valakiért mondunk el, és aztán talán lehet, hogy neki is segítség, hogy ez olyan személyesebb lesz. Ez is lehet egy ötlet. Nem is tudom, hogy most a templomokban, vagy bizonyos templomokban azért tartanak keresztutat, vagy hogy most erről elég keveset hallok. Én azt hiszem, hogy igen, legalábbis én hirdetésekben hallottam, hogy tartanak, igen. Mert vannak ilyen csoportok által megszervezett keresztutak, azok nagyon szépek szoktak lenni. Igen, igen. Hogy a cserkészek, a nyugdíjasok, a nem tudom,
mindenféle csoport, amelyik a saját mondani valóját bele tudja vinni a keresztútba. Igen, ez szerintem nagyon gazdagítja így az egészet, hogy nem minden alkalommal talán így egy sémára, hanem hogy ő benne van az ő lelkületük, benne van az ő személyiségük, az ő nem tudom, karizmájuk, amit ők hoznak be az egyházba, azzal gazdagítják, ez nagyon jó. Hát ez biztos, hogy rengeteg keresztút van, és hogy nagyon azért oda kell figyelni, hogy valóban a lelket emelje föl, mert azért én emlékszem olyan keresztutokra, amiket nagyon végigszenvedtem. Persze ez mindig lelki állapot kérdése is, meg hogy az ember éppen hol tart a lelki életben, tehát hogy van, amikor nagyon meg tudja valami szólítani, van, amikor máskor ugyanaz meg nem, tehát hogy ez tényleg nagyon egyén függő is, hogy mennyire szólít meg egy keresztút. Te hogyan éled meg az idei nagy böjtöt? Mindig szoktunk, ugye mindenki valami kis elhatározást azért igyekszik tenni. Neked van ilyen nagybőjti törekvésed, amit most magad elé kitűztél? Ez a törekvés szó, ez jó, mert azért már többször el is buktam, de nekem az volt, hogy hát az ilyen csendeket sokszor szerettem kitölteni, például azzal, hogy YouTube-ot hallgattam. Ott is sokszor olyan témákban, amik értékesek, tehát hogy mondhatjuk azt, hogy mondjuk egy tanítást hallgattam meg egy bizonyos témában, ami az Istennel kapcsolatos, tehát hogy mondhatjuk azt, hogy hát ez nem annyira gond, de ugye azt vettem észre, hogy eltűnt a csend a napomból. És hogy ezáltal eltűnt az, hogy én magamban gondolkodjak, hogy gondolataim legyenek, hogy az Isten szólhasson hozzám a csendben, és én ezt határoztam el, hogy így nagyon lecsökkentettem ezeket az ilyen Facebook, YouTube, ilyesmi oldalakon való szörfözést, és nagyon jó, tehát hogy azt érzem, hogy már az első nap, amikor ezt megtettem, nagyon nehéz volt, tehát hogy nagyon-nagyon nehéz volt, és azóta úgy gondolom, hogy néha-néha visszacsempésztem a napba, de közel sem annyira, mint előtte, hogy így tényleg a csendjeimet itt teljesen töltsem ki, és hogy nagyon sokat kapok ezáltal. Igen, ez a mindig nagy kérdés, amikor a karizmatikus megújulás tagjai beszélnek és elmondják, hogy igen, azért próbálok egy kicsit csöndben maradni, hogy tudjon szólni hozzám az Isten, és akkor mások meg azt mondják, hogy de hát én sosem éreztem azt, hogy szólna hozzám az Isten, pedig csöndben vagyok, pedig nem szól állandóan a TV, rádió. Hogyan szól az Isten hozzánk? Hát ez szerintem kismillió féleképpen szólalt, tehát hogy én úgy nem hallottam, vagy nem egy ilyen hang jön, hogy most valami megszólal, hanem lehet egy jó gondolat is. Lehet egy kreatív ötlet. A gyerekekkel kapcsolatban nagyon sokszor megéltem például, hogy így egy szituációban, amikor így ott voltam, hogy a gyerek sír, vagy valami, hogy most mit csináljak? És hogy jött egy nagyon jó ötlet, és éreztem, hogy nem az enyém volt. És ez biztos a szülők is azért megélték, hogy egy ilyen nagyon nehéz helyzetben valahogy egy olyan ötlettel így meg tudta fordítani azt a helyzetet, és így ki tudta billenteni a gyereket abból a leragadásból, vagy szomorú helyzetből. Tehát úgy gondolom, hogy egy ilyen nagyon jó gondolat is lehet. Úgy gondolom, hogy szólhat egy béke által, hogy béke lesz bennem egyszerűen, és pedig ott vagyok esetleg a viharban. Vagy felhívhat valaki, aki mond nekem egy olyan mondatot, ami így, tényleg. Tehát, hogy így is láthatnám az életet. Vagy megszólíthat egy mise alatt, egy prédikációban, egy igében. Szóval azt gondolom, vagy én mostanában kimegyek többször így a természetben, mert annyira gyönyörű idő van. Tehát, hogy az első tanúságtétel az Istenről, az a teremtett világ. Tehát, hogy egyszer rácsodálkozok arra, hogy minden évben ez a 4 évszak ismétlődik, és hogy miért nem unom meg? Tehát egyszer nem tudom megunni, annyira csodálatos. Tehát ez is az Istenről beszél. Igazából szól hozzánk az Isten, megmutatja magát, jeleket küld, csak meg kellene tanulnunk azonosítani, hogy ja igen, ez most ne vagy, uram, köszönöm. Igen. Szerintem ebben talán segített az, hogyha beszélgetünk egymással. És amikor a másik elmondja nekem, hogy ő ebben meg abban, ja tényleg, hogy abban is én meg, tehát ez is lehet az Istennek a hangja, amikor így ilyen dolog történik. Tehát, hogy így felnyitja a szemem a másik ember, mert nem hiába Jézus közösségbe hív minket. Tehát, hogy nekem nagyon sokat segít, amikor így a testvéreimmel beszélgetek, és így rávilágítanak valamire.
Igen, csak most nincs lehetőség a személyes találkozásra, akkor ezt hogyan oldjátok meg? Hát kreatívan, azt hiszem. Hát nekünk sajnos most ugye online alkalmaink vannak, de én amennyire nem szeretem, annyira azt élem meg, hogy az Isten ugyanúgy adja a kegyelmét így is az online térben. Tehát, hogy nagyon sokszor úgy állok fel egy ilyen alkalomról, hogy lehet, hogy az elején úgy ültem oda, hogy semmi kedven, és már megint a gép előtt kell lenni, és már megint nem hús és vér emberekkel vagyok együtt, és mégis úgy kelek fel, hogy mennyire szép volt ez a találkozás velük, és hogy mennyit kaptam én is, és hogy talán adhattam. Igen, hát tudják a nézők, hogy egy közösségben vagyunk, és nemrég a fiatalok alkalmán hangzott el az, hogy egy-egy imádság előtt, egy-egy dicsőítés előtt, ha valakinek van egy ilyen kicsi visszajelzés, hogy igen, ott vettem észre az Istent, azt mondja el, tegyen róla tanúságot, akkor is, ha ez csak apróság, de a többieket arra figyelmeztethet, hogy igen, ebben is megláthatjuk az Isten jelenlétét. Igen, azt hiszem, hogy nagyon, tehát hogy erre ezt meg kell tanulnunk, hogy ne csak a problémákról beszéljünk, hanem a szépről, hogy így felragyogtassuk a sok-sok jót és szépet, tehát hogy győzzük le a rosszat a jóval, tehát hogy egyszerűen erre tanítanunk kell magunkat, tehát hogy így kicsit hajlamosak vagyunk arra, hogy azért borulátóak legyünk, de hogy úgy gondolom, hogy valaki mesélte nekem, hogy amikor a legsötétebb időszakában volt, elhatározta, hogy egy hála naplót kezd el írni. És minden este azt mondta, hogy 10 dolgot, 6-ig, ha szakad, le fogok írni, és azt mondja, hogy nem csak 10-et talált, hanem sokkal többet. Tehát, hogy ez a Placid atyának, ugye, amit már nagyon sokszor hallottunk, hogy ez az öröm olimpia, hogy minden nap legalább, ki tudja a legtöbbet, hogy próbáljam így tekinteni az életem. Hát, ha akkor meg is hallom az Isten hangját, és meg is látom, hogy ő jelen van. Adri, nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Én is köszönöm.